A december edzőtábor, január edzőtábor, február még mindig edzőtábor. A bringások, legyenek profik vagy amatőrök, szívesen vonulnak el melegebb éghajlatra szezonon kívül. Az élsportolók csak megfelelő körülmények között tudják elvégezni a hatékony kültéri edzésmunkát, a hobbi bringások között pedig olyan is akad, aki a nyaralását álcázza edzésmunkával. Előbbiek és utóbbiak mégis jól megférnek egymás mellett, akár közös tekerések alkalmával is. Mi sem bizonyítja ezt jobban, mint a ridehard.hu által januárban és februárban szervezett tenerifei edzőtábor, amelyen részt vett a 3-szoros olimpikon Parti András is, vagy éppen régi nagy ellenfele Buruczki Szilárd. Közös szállásokon laktak az amatőr kerékpárosokkal, edzéseken pedig az új magyar kontinentális csapat a Pannon Cycling Team fiataljaival is sokszor vitt ugyanarra az útjuk a mindig napfényes szigeten. Hazánkban tehát más sportágakhoz hasonlóan különösen fontos a szezonon kívüli edzési lehetőségek biztosítása, amiről az edzőtábor szervezője, Takács Tamás beszélt. Sportolóknak olyan mennyiségű edzőmunkát el kell végezni, hogy ez csak olyan éghajlaton lehetséges, ahol lehet 4-5-6 órás edzéseket akár abszolválni. Tenerife még azért is jobb szerintem a szokásos kerékpáros edzőtábor desztinációkhoz képest, mert nagyon sok látványos útvonal található. Tehát a Teide-fennsík például egy olyan rész, ami a világon sehol nincs. Ugye a hatalmas vulkáni kráterben kialakult fennsíkon, van a Mászkai völgy, ami szintén egy csodálatos, egyedülálló hely, és mi ezeket megmutatjuk, tehát a hobbi bringásoknak vezetett túrák is vannak. Voltak olyan bringázások, amiket ugye úgy kezdtünk, hogy együtt a Parti Andrisékkal, Szilárdékkal, pannonosokkal, és azért mégis az is élmény sok mindenkinek, hogyha az első 20 kilométert mondjuk együtt tesszük meg. Közben is lehet beszélgetni, az utak jók, tényleg vigyáznak az autósok a bringásokra, tehát ez egy nagyon jó közös program. Sok szervezési feladat vár azonban arra, aki külföldön igyekszik tölteni a szezonon kívüli időszakot. Elég sok szervezést igényel a logisztika, mert ugye nyilván a bringásoknak el kell vinni a kerékpárokat, de azért ez nem egyedülálló, mert hogyha belegondolunk, akkor kajakosoknak, evezősöknek még nagyobb cuccokról kell gondoskodni. Hát a bringákat ugye speciális bringaszállító bőröndökbe tesszük, és ezeket sportszerként föl lehet adni a repülőn, ez egy kis pluszköltséggel jár. Főleg az amatőrök számára azonban számtalan lehetőség adott kerékpárkölcsönzésre, amivel a sok kerékpárszállítással járó vesződtség megspórolható. A versenyzők általában a saját bringájukat hozzák, ugye náluk jobban számít a milliméterre pontos beállítás, saját bringájukkal, amit megszoknak, azzal szeretnek edzeni, viszont amatőrök, hobbi bringások esetében nagyon gyakori, hogy előnyös feltételekkel bérelnek kerékpárt. Ez igazából szerintem időtől függ, tehát hogyha valaki megenged magának egy félig-meddig nyaralás jellegű egyhetes kikapcsolódást, mint bringázást, akkor érdemes bérelni. Ha több időre, tehát akár 2-3 hétre utazik, akkor nyilván már gazdaságosabb is a saját bringát becsomagolni. Ami pedig a hangulatot illeti, az edzőtáborozás egyszer mint közösségi élmény is. A mi edzőtáborunkban az a nagyon érdekes, hogy így egy légtérben gyakorlatilag élsportolók, mint ugye a Parti Andris például, vagy a Pannonból a Szatmári Andi és Buruczki Szilárd gyakorlatilag vegyül az abszolút amatőr hobbi kerékpárosokkal, és szerintem nagyon jól sült el a dolog olyan szempontból, hogy nagyon jó beszélgetések zajlottak így esténként. Ugye nyilván az élsportolókat kérdezgetik a különböző szokásaikról, de hát napközben nem is kell kérdezgetni, mindenki látja, hogy élnek, hogy épül föl egy napjuk, kiegészítő elfoglaltság, stb. Tehát az amatőrök és a hobbi bringások nagyon sokat tanulnak szerintem ez alatt az 1-2 hét alatt. Az edzőtáborban résztvevő kerékpárosok kiváló véleménnyel voltak a körülményekről.
Alapvetően nagyon éreztem magam itt Tenerifén. Tök jó volt, hogy végre egy ilyen vegyes társaság jött össze, nem mindenki élsportoló volt, új embereket ismerhettem meg, hál' Isten nagyon jó társaság jött össze. Persze az elején bennem volt egy kis félelem, hogy mondjuk milyen lesz olyan emberekkel úgy összebútorozni egy apartmanba, akiket mondjuk nem ismerek, korábban nem is találkoztunk, és alapvetően hál' Isten ebből egy nagyon jó együttműködés jött ki. Tehát úgy igazából egyedül a reggelente a konyhába volt egy kis fennforgás, nyilván akkor mindenki egyszerre próbált reggelit csinálni, de amúgy egyébként elég jól el tudtuk összeosztani így a napi teendőket is, és egy tök jó társulat jött össze, és tényleg jól szórakoztunk esténként is, sokat nevettünk, szóval mindenképp csak a legjobbakat tudom mondani erről a mostani edzőtáborról. Nekem elég hosszú szokott lenni egy nap, igazából már felkelek olyan legkésőbb 7, de már van amikor 7 előtt. Ilyenkor még itt elég sötét van, tehát itt inkább ilyen 8 óra magasságába kell a nap. Még akkor el szoktam menni reggelente egy futásra, vagy valamilyen egyéb edzés, mondjuk egy ilyen lépcsős futás, vagy valami egyéb erősítés, törzsömerősítés, egyebek. Utána jön egy reggeli, hogyha minden jól megy, olyan 10-11 magasságába elindulok a hosszabb edzésre, az igazi bringás edzés, amiben különböző résztávok, illetve feladatok vannak, mondjuk ez olyan itt Tenerifén most 3,5 óra és 6 óra közötti edzéseket tartalmazott, és mondjuk még a rövidebb edzéseknél belefér délután még egy kis átmozgatás sötétedés előtt, de hát akkor már ezután meg már tényleg csak egy vacsora fér bele, és az ember már elég fáradt ahhoz, hogy le tudjon ülni esetleg egy filmnézésre. Walter Attila egy különleges szezonra készül, amelyben az egymástól látszólag távol álló hegyi kerékpáros és országúti szakág versenyein is igyekszik bizonyítani rátermettségét. Egy mont is pontosan ugyanazt edzi, inkább úgy mondom, hogy 90%-ban, mint egy országút is. Tehát hosszúakat kell menni, résztávokat kell menni, időben nagyon hasonlóakat kell edzeni. Éppen ezért úgy gondoltuk, hogy meg tudjuk csinálni idén ezt, ugye a Pannon Cycling Team és a Cube Chamber színeiben. Olyan alapokra helyezzük magunkat, amivel mind a kettő szakág profin fog menni, és szerintem ez összejöhet, és ez egy tanuló év lesz nyilvánvalóan, de már tavaly is ugye indultunk elég sok országúti versenyen csömberi színekbe. Úgy gondoltam, hogy több verseny, több lehetőség. A versenynaptárunk készen van, rengeteg monti versenyünk lesz, és még több országúti versenye mellé, úgyhogy legalább annál kevesebbet kell edzeni. Voltam már itt Tenerifén, válogatott edzőtáborba 2013-ba a montisokkal, szintén Parti Andrissal. Hát rögtön a szívemhez nőtt ez a hely, már Gran Canarián is voltam, Majorkán is, elég sok helyen megfordultam, de ez kiemelkedően jó hely, szerintem a kerékpárosok számára. Nem sok síkterepet lehet itt találni, tehát a legrövidebb edzésen is legalább 1000 méter szintet meg kell tenni, és pont ezek miatt, a meredek hegyek miatt, és a remek útjai miatt, és a gyönyörű tál miatt szerintem, és az állandó szuper időjárás miatt szerintem ez az egyik legjobb hely. Nem csoda, hogy itt ez a protúrosok krémje is. Burucki Szilárd többszörösen is kihasználta az edzőtáborozásban rejlő lehetőségeket, ő saját edzésén túl tanítványaival is foglalkozott. Szerintem nagyon jó, mert legalább látom, hogy akkor ők is hogyan mozognak a bringán, milyen edzést lehet velük megcsináltatni. Igazából ott közvetlenebb edzésmunkát lehet végezni, nem hatásosabb, mint a távedzés valamivel. Fel kell mérni, hogy milyen erőben vannak, és akkor az alapján lehet belőni nekik, hogy akkor milyen terjedelmi és milyen intenzív edzésre van nekik szükség. Csináltunk ilyen FTP-tesztet, ami ilyen 20 perces teljes küszöbb tesztből áll végül, és az alapján is fel lehet mérni, hogy milyen intenzív edzések, milyen zónában lévő edzéseket lehet nekik írni. Az amatőröknek igazából jobban be kell osztani azt az 1 vagy 2 hetet is, mert lassabban regenerálódnak általában, mint a profik. Nincs annyi kilométer még a lábukba, itt az edzőtáborban, hogy gyorsabban tudjon regenerálni, jobb állóképessége legyen. Úgyhogy velük óvatosabban kell azért, főleg Tenerifén, ahol hegy van, ott elég nagy terhelés éri őket ezeken a hegyeken, mert síkot nagyon nem lehet menni, esetleg lent a reptér körül, ott is ilyen lankásabb dombok vannak benne. Úgyhogy érdemes teljes pihenőnapot is tartani, akár 1 napot vagy 2 napot, attól függ, hogy milyen hosszú az edzőtábor. A nemrégiben alakult és Tenerifére edzőtáborozni érkező Pannon Cycling Team kerekesei ez időtájt már első versenykilométereiken is túl voltak.
Óriási megtiszteltetésnek éreztem, hogy a Mallorca Challenge-en a profikkal kezdhetjük a szezont. Például Degenkolbnak ugyanannyi versenynapja volt, mint nálunk a 18 éves orosz Gerinek, vagy épp nekem. Szerintem ez nagyon nagy szó. Mindenki ilyen felfokozott állapotban állt oda a profik mellé. Óriási izgalommal. Én azért már érzem azt, hogy ők halandók, ugyanúgy, mint mi, két lábuk a földig ér, de ettől függetlenül mégis nagyon nagy szó velük kezdeni. Láttuk a különbséget köztünk és a profik között, de én azt láttam egy-két ilyen profi egynaposból, még a múltra visszatekintve, hogy ilyenkor vagyunk sajnos vagy nem sajnos a legközelebb hozzájuk. Szóval ehhez tudunk viszonyítani, hogy ennél ők már csak erősebbek lesznek, nyilván mi is. Mindent megtettünk, ami tőlünk telhető volt. Én személy szerint a 4 napból 2 tudtam befejezni. Nagyon-nagyon nehéz, és azt is realizáltuk, hogy az ottani sík menők vagy sprinterek is gyorsabbak sajnos a hegyen, mint nálunk a hegyi menők. Ettől függetlenül tényleg nagyon jó azt látni, hogy hova kell eljutni. És ahogy már mondtam, ezért mindent megtesz a csapatban mindenki. Hát azt tudom mondani, hogy voltam már Gran Canarián pár éve, és nagyon hasonló a hely, de talán az adottságai miatt, így, hogy még hegyesebb, számunkra szimpatikusabb volt. Volt pár amatőr Magyarországról, aki eljött a mi edzésünkre, vagyis hát találkoztunk útközben. Szerintem elfér ez a szintű profizmus az amatőr kerékpársport mellett. Dina Márton főbb célkitűzései a 2018-as szezonra Walter Attilához hasonlóan 2 szakágra vonatkoznak. Igazából én úgy gondolom, hogy egy jól sikerült téli felkészülés megalapozza az egész nyári szezont, és tényleg nem mindegy, hogy ezt a haves esőbe és a 3-4 fokba, vagy pedig a 15-25 fokba kell elvégezni. Sokkal több, sokkal jobb minőségű edzésmunkát tudunk elvégezni ilyen körülmények között. Tenerifét tekintve igazándiból szerintem ez az egyik legjobb hely edzőtáborozni. Voltam már elég sok helyen, most voltunk KLP-be, Szicílián, vagy voltam már Majorkán. Velünk egy időben Filutás Viktor volt Majorkán, és hát neki nagyon rossz ideje volt, tehát ilyen 5-6-7 fok eső, mi meg a 20-25 fokba teljesen jól el tudtuk végezni az edzésmunkát, tehát ráadásul a Kanári-szigetek közül már voltam egyszer Gran Canarián, és ahhoz képest szerintem a Tenerife sokkal szebb, sokkal jobb, és jobban elvégezhető az edzés.